4 tojásfehérjét kemény habbá verünk, majd félretesszük. Egy keverőtálba öntjük a 4 tojás sárgáját, és 20 dg cukorral habosítani kezdjük. Miután kifehéredett, hozzáadunk 20 dg margarint, és tovább habosítjuk. Egy fél citrom reszelt héjával ízesítjük a masszát, amit jól elkeverünk benne. Ezután hozzáadunk 20 dg lisztet és fél csomag sütőport, majd jól összedolgozzuk. A sűrű masszához adunk egy kevés felvert tojáshabot, ezzel lazítjuk az állagát. Végül a maradék habot óvatosan beleforgatjuk a tésztába. Sütőpapírral bélelt tepsébe öntjük a masszát, és egyenletesen elterítjük. A tetejére 10 dg durvára darált diót szórunk. Előmelegített 180 fokos sütőben, alsó-felső sütésmódon körülbelül fél órát sütjük. Miután megsült, nagyméretű pogácsaszaggatóval félhold alakú szeletekre vágjuk. Ha tetszett a videó, kérjük nyomj egy lájkot és iratkozz fel csatornánkra!